A közelmúltban került fel a Dorogi Márton Művelődési Központ közösségi oldalára egy felhívás, erről adott tájékoztatást televíziónknak Farkas Ildikó, az intézmény szakmai koordinátora. Egy flashmobot hirdettünk a lakosságnak körében. Aki nem ismeri, ugye arról van szó, hogy ez egy villámtánc, ugye előre nem meghatározott helyszínen, ez csak a táncosok fogják tudni, meghatározott helyszínen egy ilyen párperces koreográfiát fogunk betanulni. Egy ismert zenét választottunk ki, ugye egy Jeruzsálem, ezt többen esetleg a TikTok videókról ismerik. Nyilván a TikTok videóknak van egy ilyen kicsit pejoratív hangzása, nem sokan szeretik, mert nem mindig a színvonalat követik, de van egy olyan része is, amit én úgy gondolok, hogy egy ilyen közösségi építés és nagyon jó hangulatot tud teremteni, ezek pedig ezek a közösségi táncok, ami úgy gondolom, hogy biztos, hogy mindenki szeretni fogja. Kedden délután tettük ki ezt a felhívást, eddig számszerűsítve körülbelül 60-an vagyunk. De nyilván ebből lesz, aki még ezután jelentkezik, és lesz, aki le fog morzsolódni, nem ér rá, úgy gondolja, hogy nem tudja betanulni ezt a táncot, semmi gond egyébként, tehát ugye ez nem egy kötelező jelleggel elkövetett felhívás. És mindenkinek elküldtük chatben az oktató videót, ami Siposné Balázs Dorina állított össze. Közben elküldtük nekik azt is, hogy ugye mikor kerülne sor erre a bemutatóra. A mozdulatok egyébként nagyon könnyűek, Dorina nagyon egyszerűen bemutatta, tehát én, aki életemben nem vettem részt ilyen közös táncba, szerintem még én is meg tudom tanulni, még hogyha nem is olyan profi szinten, de ugye nem is ennek nem is ez a jelentősége, hogy aztán mindenki profi szinten elsajátítsa ezt a táncot, itt a közös élmény, egy nagyon jó buli, erről majd felvétel fog készülni. Farkas Ildikó hozzátette, mivel meglepetésként szánják a városlakóknak, így az esemény helyszíne és az időpontja nem publikus. Ez azért is titkos. Aki valaki beütti a YouTube csatornán az, hogy flashmob tánc, ott látni fogják, például a Debrecenben is volt egy bizonyos helyszínen, most nem reklámozzuk a helyszínt, amikor meglepetésszerűen elindult a tánc, valaki elkezdett táncolni, és akkor ott a járók előkből mindig csatlakoztat. Na most, hogyha ezt előre meghirdetjük, akkor gyakorlatilag le is lőttük a poént, tehát ezért nem lesz közhírré téve, hogy ez hol és mikor lesz. Annyit elárulhatunk talán, hogy hétvége, és hétvége. És egy nagyon olyan helyszínen lesz, ahol egyszerre sok ember tartózkodik, és innen nem mondok többet, járjanak sűrűbben olyan helyszínen a hétvégenként, ahol sok ember tartózkodik.